Már több olyan második világháborús történetet is hoztunk nektek, ami a Sziklakórház szűkebb környezetéről szól. Most folytatjuk ezt a sorozatot, ezúttal a Vérmezőre kalauzolunk benneteket. Én Révész Bálint Angelika vagyok, tartsatok velünk! A Vérmező vészjósló neve mögött valóban sötét történet rejtőzik. Itt végezték ki ugyanis 1795. május 20-án Martinovics Ignácot és társait. A területet a 19. századtól egészen a II. Világháborúig katonai gyakorlótérként használták, egy fasoros lovaglóút is körülvette ekkor. A tér gyakran volt felvonulások és ünnepségek helyszíne. 1934-ben Horthy Miklós bevonulásának 15. évfordulója alkalmából egy nagyszabású díszszemlét rendeztek itt. Az 1940-es években a Vérmezőn több alkalommal rendeztek hadi kiállítást is. Itt többek között a keleti frontról zsákmányolt harckocsikat mutattak be. Ezeket aztán Budapest ostromát követően a Vörös Hadsereg szállította el. 1944-45-ben ez a terület nagyon fontos stratégiai szerepet töltött be, ugyanis szükségrepülőtérként működött. Ez volt az utolsó hely, ahol az utánpótlást szállító repülőgépek még le tudtak szállni. Ezeknek a pilótái gyakran 18-21 éves fiúk voltak. A leszállást nehezítette, hogy a tér északi részén légoltalmi árokrendszert, illetve harckocsi árkot létesítettek. A landolásra alkalmas területet éjszaka világító testekkel jelölték meg, erre a munkára 14-18 éves fiúkat vezényeltek ki. A Vérmezőn és környékén 1945. januárjában és februárjában komoly harcok zajlottak. Sok sebesültet innen szállítottak be a Sziklakórházba. Mikor megsebesültem, elkötöttem a derékszíjammal a lábam, nehogy elvérezzek, és akkor hanyat feküdtem, és két könyökkel egy német páncélos mögé húzottam, az ott védett volt. A német csapatszállító páncélos az vitt be engem a kórházba is, meg egy-két német katonát, egyik tüdőlövéssel, másiknak meg gyomorlövése volt. A szovjet hadsereg szinte folyamatosan tűz alatt tartotta a Vérmezőt. A közvetlen harcok 1945. január 28-án érték el ezt a területet. Az ostrom után szétlőtt repülőgépek és elhagyott harcjárművek tucatjai hevertek ezen a téren. A parkban sétálva ma már nem látjuk nyomát az egykor itt történt borzalmas eseményeknek, pedig a lábunk alatt szó szerint a háború emlékei hevernek. A területet ugyanis a várnegyed rombadőlt házainak a törmelékeivel töltötték fel. 1948-ban kezdődött meg a parkosítása. Köszönjük szépen a figyelmeteket, további izgalmas történetekért kövessétek a YouTube csatornánkat. Sziasztok!